Na, ritkán vagyok kiakadva, de hát az előbb sikerült. Megint ez a csodálatos fejlett civilizáció. Ugyebár terjed az emi. Nem tudom, hogy mi a francnak. A legtöbb esetben értelme az zero, ugyanúgy, mint amivel az előbb találkoztam, de ne rohanjunk előre. Szépen nézem a Facebookot, kicsit lazítok, és jön szembe reklám. Reklámmal még alapjában véve nem volna semmi probléma, viszont a reklám tartalma mesterséges intelligencia által generált barát vagy barátnő. Hát én lefőttem, mint a kávé. Tehát az elmúlt években, évtizedekben, ahogy egyre nagyobb tért hódított, vagy teret hódított a szociális média, és a szociális média által generált beszélgető felületek, lásd például a Messenger, úgy csökkent az emberek, bocsánat, ezt túltoltam, az emberszabásúak közötti reális kommunikáció. Tehát nagyon sokszor láttam azt az elmúlt években, évtizedekben, hogy olyan fiatalok, akik ott vannak egymás mellett, közvetlenül egymás mellett, azok sem élő szóban kommunikálnak, hanem egymásnak írogattak a Messengeren, vagy a WhatsAppon. És akkor mindezek mellett most már a virtuális barátság sem elegendő, tehát nem elégszenek meg azzal a primitív állatok, már bocsánat a kifejezésért, mert nem akarom most az állatokat bántalmazni, még csak szóval sem, aki ismer tudja, hogy a cukikat szeretem, a többit azt meg étkezési célzattal, de a lényeg az, hogy szeretem az állatokat. Tisztelem is az állatokat. Tehát az állatokat többre tartom, mint a legtöbb emberszabásút. Mert amilyenek, tehát bocsánat. De az, hogy már nem elégszenek meg azzal, hogy a virtuális térben kommunikáljanak élő emberrel, nem. Nekik most már az kell, hogy egy általuk kitalált, ideálisnak nevezhető, mesterséges intelligencia által generált programmal kommunikáljon. Tehát most már a virtuális térben sem lesz emberszabású és emberszabású közötti kommunikáció, ez megszűnik, mert nekik ez kevés, nekik mesterséges intelligencia által generált barát meg barátnő kell. Ültem, kezemben a telefon, és komolyan mondom, tehát totálisan ledöbbentem. Ha jól emlékszem, Albert Einstein mondta azt, hogy ha a tudomány elér arra a fejlettségi szintre, hogy a gépek okosabbak lesznek, mint az emberek, akkor lesz egy generációnyi idiótánk. Tessék! És ezért kell a mesterséges intelligencia, hogy nekik legyen a virtuális térben ideális barát és barátnő. Nem ám, hogy esetleg megismerni a másikat. Hát hova gondoltok? Nem ám, hogy esetleg úgy beszélgetni a másikkal, hogy neki saját gondolatai is vannak. Kérlek. Az emi által generált barát és barátnő pontosan azt fogja gondolni, amit ez a primitív kotonszökevény akar. Semmi mást. Nem lesznek saját gondolatai. Ennek éppen ez a lényege, hogy kiszolgálja az igényeidet. De milyen igénytelenség már, az könyörgöm. És akkor ebből mi lesz? Hova fog ez vezetni? Mert ennek, gyerekek, jó vége nem lesz. Tehát ez nem azt a célt szolgálja, hogy oké, rendben, valaki félénk, és akkor egy program megtanítja arra, hogy hogyan kommunikáljon a másik nemmel, mert nem ezt fogják belőle leszűrni.
ide nekem a rozsdás bököt. Elég régóta látom a környezetben, az utcákon, a világban, hogy meg a közösségi médiában, hogy hogyan miként zajlanak ezek a dolgok. Nem arra fogják használni. És még jobban el fog csökevényesedni a kommunikáció. És én csak egy dologban reménykedem, komolyan, tehát ezt most mindenféle fajta rossz indulat nélkül. De tényleg szívből kívánom, hogy azok, akik a célközönségei lesznek, vagy a célközönségei ennek vagy ezeknek a programoknak, azok kérem, könyörgök, térden állva könyörgök, hogy ne szaporodjanak. Tehát ezeket a szemlátomást, selejtes géneket semmilyen körülmények között ne adják tovább. Legyen el az virtuális barátjával, vagy a virtuális barátnőjével, élvezze a saját kis életét, amit saját magának a virtuális térben megalkot, de ne, ezeket ne. És ezt komolyan minden rossz indulat nélkül mondom, ezek már tényleg defektes, nagyon selejtes gének. Tehát, hogyha valakiben fennáll a szükség arra, hogy egy olyan virtuális társa legyen, aki mindenben egyetért vele, és nincsenek saját gondolatai, az, gyerekek, az teljes mértékben antiszociális, és az a személy, az nem alkalmas arra, hogy bármilyen formában is egy civilizált társadalom tagja legyen. És nem azért, mert én ezt mondom, hanem azért, mert ő választotta ezt az utat. Hogy neki nem jó az, ami a civilizált társadalom alapja, a verbális kommunikáció, ő azt az utat választja, hogy a virtuális térben megalkot egy saját képére formált bólogató programot, és hogy majd akkor vele úgy el lesz, mint párkapcsolat. Gratulálok! Mondom, én csak ennyit kérek ezektől. Hogy semmilyen körülmények... Ne. Azok a gének, azok elférnek a szemetesben, meg a lefolyóban. Nyugodtan. De ezek még csak véletlenül is szaporodjanak. Tehát ezeket a géneket inkább hagyjuk elveszni. És ezzel kapcsolatban egyébként úgy 2 film az, ami beugrott, amikor megláttam ezt a reklámot. Az egyik a Különvélemény, amikor a nyomozás során a virtuális bárba betérnek, és ott különböző virtuális élményeket élnek át a vendégek. Érdekes átfedés a film művészet és a valóság között. A másik a Hülyék paradicsoma. Annak a filmnek pedig az az értelme, az a lényege, az a mondandója, hogy míg az intelligens ember megfontolja azt, hogy mikor és hogyan alapítson családot, addig a kevésbé intelligensek még ahhoz is buták, hogy védekezzenek, és ebből kifolyólag a társadalom eljut pár száz év alatt arra a szintre, hogy önmagáról sem képes gondoskodni. Tehát ez a filmnek az alapkoncepciója. Egyébként végjáték, és óriási nagy poénok vannak benne, tehát aki nem látta, annak szívből tudom ajánlani, viszont a film alapkoncepciója az nagyon hajaz arra, amerre most tart ez a társadalom. Nagyon komolyan. Még a Covid alatt szembe jött egy cikk, ha jól emlékszem, a HVG közölte le, az interneten futottam bele. A HVG-ben nem vagyok biztos, de azt biztosan tudom, hogy megbízható forrásból, vagy forrásban lett leközölve ez a cikk. Egy felmérést taglalt, és a felmérésnek a lényege az volt, hogy 2010 és 2020 között 25% ponttal csökkent az emberiség intelligenciájának a szintje. Na most az intelligencia szintről tudni kell azt, hogy az állandó. Tehát, hogyha valaki megszületik 120-as intelligenciával,
akkor maximum azt az intelligencia szintet tudja kihasználni, azáltal, hogy különböző tudásokra tesz szert, de az intelligencia hányadosa az a tudás megszerzésének arányával nem fog emelkedni. Tehát, hogyha a kis Pista megszületik 120-as IQ-val, akkor 120-as IQ-val fog meghalni. Mert a butolás alkalmával sem fog az intelligenciájából veszíteni, csupán annyi történik, hogy az időskori butulás következtében a megszerzett tudásbázishoz nem fér hozzá. Tehát az intelligencia az állandó. Tehát, hogyha valakinél mérnek egy 120-as, azért mondom a 120-at, mert az egy viszonylagos átlag, ha valakinél mérnek egy 120-as intelligencia szintet, akkor egész életében annyi marad. Most az, hogy 25% ponttal csökkent 10 év leforgása alatt az emberiség átlagos intelligencia hányadosa, az azt jelenti, hogy 10 év leforgása alatt annyi homályost, ilyen kategóriába tartozó génsérültet teszteltek, végeztek rajtuk intelligencia tesztet, hogy ilyen szinten lerontották az átlagot. És csak a mihez tartás véget? Ahhoz, hogy az ember verbálisan kommunikálni tudjon, ahhoz, ha jól emlékszem a számadatra, 75-ös intelligencia hányados kell. Ami azt jelenti, hogy a butulási ráta következtében ezek miatt 10 év leforgása alatt az emberiség elvesztette a beszédkészséghez szükséges intelligencia 1/3. 1/3. Ami, gyerekek, nagyon brutális. Ez még egy visszafordítható folyamat lenne, de szemlátomás senkit nem érdekel. Én nem fogok senkit semmiben megakadályozni, félreértés ne essék. Nem fogok semmilyen lépéseket tenni. Én ezt most figyelemfelkeltés miatt csinálom ezt a videót, hogy aki eddig még nem tudta, hogy milyen sötétség van körülöttünk, hogy mikre van igénye bizonyos magas intelligenciájú emberszabásúaknak, az legyen vele tisztában. A mesterséges intelligencia hasznos lehet, hogyha mondjuk az orvosi diagnosztikában használják. Mert lehet, hogy egy kezdődő daganatot jobban észrevesz, mint egy ember. Elképzelhető. Vagy egy laboreredményből sokkal inkább át tud látni diagnózisokat, mint például egy kardiológus vagy egy belgyógyász. És ezáltal meg tud előzni betegségeket, elhalálozásokat. De amit látunk, hogy nem azon a téren hódít a mesterséges intelligencia, ahol kellene, ahol szükség van rá, ahol hasznos lenne, hanem a szociális médiában és a hétköznapi életben. Ahol mi haszna van? Okos autó, okos óra, okos tévé. A felhasználóik meg egyre butábbak.